életéből van még. Jó, már ki. Már ki van. Öcső. Szerintem sokat ittunk tegnap. Nem gondolod? Ahogy is. Nem. Arra jó volt a buli. Nem? Ja, jó behoztunk. Akkor feküdjünk vissza aludni. Nem lehet. Bemegyünk órára. És be tudunk menni, mert ezt a keresőt használom. A csudi-budival? És ha ezt használjuk, akkor be tudunk menni órára. Na, ők is be tudtak menni órára. A kockázatok és mellékhatások érdekében forduljon orvosához vagy gyógyszerészéhez. No alkohol.